vor des neuen Auge fliehen. Des Ritters Drum soll Zweifel ihr nicht hegen, erkennt ihr ihn. Dann muss von euch ziehen. Kovácsházi István kollégámat már egészen pályakezdő koromban megismertem, és az a különleges helyzet állt elő, hogy mi teljesen párhuzamosan haladtunk a pályán. Amikor én a főiskolai diplomámat megkaptam és szerződést kaptam Debrecenbe, akkor ő ott már befutott énekes volt, és pont szerződést kapott az Operett Színházba. És azt hiszem, hogy egy Debrecenből Budapestre tartó vonaton ismerkedtünk meg, és ő is kedvesen megveregette a vállamat, és azt mondta, hogy hát reméli még, hogy fogunk közös színpadon találkozni. Én csak a debreceni hírnevével találkoztam, és láthattam őt egy-egy operett szerepben, amikor még vendégként visszajárt. És valóban, amikor én is bekerültem az Operett Színházba, rendre együtt osztottak minket, és mint két outsider, hiszen nem színművészetéről jöttünk, hanem én énektanulmányok után, és Pista a Budapesti Műegyetemről érkezett, ezért nekünk meg kellett tanulni, és meg kellett tanítani az operett színpadon való viselkedés szabályait. Pista ebben már előbbre járt, és nyilván ő az egész gyerekkorát az Operett Színházba töltötte, tehát neki sokkal több előnye volt, hogy viselkedik egy bon vivant, vagy egy primadonna, de mi ott nagyon összecsiszolódtunk, és nagy öröm volt nekem, és egy kicsit fájdalom is, amikor a Pistát elszólította az opera. És ő egy énekversenyt követően már vezető Mozart tenornak számított nagyon hamar, és akkor egy kis késéssel én is követtem, és akkor mondtam neki, hogy hát én nem szerettem volna lemaradni, és akkor a kedves partneremhez szeretnék csatlakozni. És az elmúlt években még az a szerencsés ért minket, hogy a kitörési kísérleteink az operaházból azok ugyanarra a német nyelvterületre irányultak, és Pista Mannheimben futott be nagy karriert, és én pedig Weimarban, illetve Linzben egy-egy évados vendég szerződéssel léptem föl. Tehát tulajdonképpen az útjaink teljesen párhuzamosan haladtak, és a mai napig nagyon sok olyan darab van, amiben közösen lépünk föl. Rengeteg közös operába léptünk föl, kezdve a Bohém életbe, a Traviátába, ugye említenem kell a Mosolyországát, a Csárdás királynőt, a Cigánybárót, a Denevért, amit a mai napig is éneklünk közösen. Olyan kuriózumokba léptünk föl, mint a Vajda tornya, de állandó partnerem oratóriumokban is legutóbb Verdi Requiemjében. Tehát azt kell mondjam, hogy talán Kovácsházi István az egyetlen olyan partnerem, aki a bébikortól remélhetőleg az aggastyánkorig, vagy addig, amíg az énekesi aggastyánkorig párhuzamosan haladhat sok-sok szép produkcióval a pályánk. Emlékszel a gyerekkorodban arra a pillanatra, amikor az éneklés, mint örömforrás megjelent az életedben? Persze, hát természetesen. Én egy zenés családból származom, de van, aki amatőr, van, aki profi szinten űzte. Közeledünk a karácsonyhoz, nálunk az mindig hagyomány volt, hogy édesapám, meg nagyapám, mi hárman együtt mindig énekeltünk. És nagyon egyszerű gyerekdalokat, vagy mondjuk az első igazándiból megmaradt kép az az, hogy nagyanyámmal mindig szegény nagyon beteg volt, és én kis pici gyerek voltam, és mindig kérte, hogy akkor hozzanak be hozzá.
az ágyba, és akkor ő nekem tanított dalokat, gyerekdalokat, egyszerűbb magyar nótákat. És hát erről azt kell tudni, hogy az én nagyanyám, meg nagyapám, ők voltak a helyi amatőr operett játszó színpadnak a bonviványa és primadonnája. Ez abszolút, ez Biatorbágyon volt. Ez akkor még a két világháború között, akkor az nagy divat volt, hogy egyrészt az operett élte a fénykorát, másrészt meg az, hogy nagyon sok helyen játszottak amatőr társulatok operettet. De csak úgy, hogy egy tangóharmonikával, akár egy dobbal és egy pár fúvossal összeálltak és eljátszották, és nem moziba vagy színházba, hogyha nem tudtak bejutni, akkor bizony ott ezekre az előadásokra járt a falu közössége. És ez nagyon jó volt, de ők ezt amatőr szinten üzték, és nagypapámnak nagyon szép tenorhangja volt. Tényleg. Édesapám is rákerült a pályára, és ő neki basszushangja volt, és ő is basszusként kezdte a pályáját, ő debreceni Csokonai Színházban kezdte. Mint énekes szólista, Tréfás Gyuriék idejében ők akkor kezdték el. Csak aztán kicsit nehézkes volt ez az út, mindenfajta családi problémák voltak, akkor már nem ott, ez egy teljes napot jelentett mondjuk lemenni vonattal, és egy vidéki színész élet az teljesen más volt. Ezért végül is anyukám leköltözött, albérletben ott voltak, nem nagyon tudtak abból kijönni, és akkor kapott egy kedvezőbb ajánlatot itt Budapesten, de akkor nem szólistaként, hanem kórusban, és ő az Operett Színházban volt kórustag hosszú éveken keresztül, és sőt olyannyira, hogy ő az Operett Színház örökös tagja, mint kórusénekes. És hát tulajdonképpen nekem a zene iránti szeretet az a vérembe került, és én azzal éltem. És te részt vettél, akkor már gyerekkorodban előadásokat néztél, Hát bevittek a színházba? Abszolút. Tehát én ott nőttem fel az Operett Színházban. Tehát ez az volt, hogy nekünk egyrészt mindig mentem apukámmal, hogyha kocsival tudott menni, akkor én gyorsan megtanultam a leckémet, és ilyen kis picike általános iskolás, elsős, másodikos, harmadikos gyerekként ültem be apukámmal az esti előadásra, és mindig oldalt a sugójuk mellől néztem végig az előadásokat, Csárdás királynőt vagy 50-szer, vagy a denevért, hát mindent szinte tudtam kívülről, és minden főpróbán ott voltunk természetesen hivatalosan. Nagyon fénykorát láttam én ott az Operett Színháznak. Igen, tehát nekem a zenei indítatásom az ott volt, és tulajdonképpen amit az Operett Színházról későbbiekben tudtam, az mind ott volt. Számodra ezek szerint nagyon természetes volt az éneklés, és majd később visszatérnék, hogy ez a hangi megnyilatkozás, ez hogy derült ki. De egy olyan kérdést szólnék be, hogy az édesapádban nem okozott-e félelmet vagy túlzott óvást, hogy féltett volna téged a pályának azon arcától, amit ő megtapasztalt, és esetleg neki csalódást okozott? De. És nem elsősorban édesapám, hanem szerintem édesanyám. Mindenkinek tudomásul kell venni, hogy azért egy színész és egy énekes, operaénekes lét melletti családi élet az nem mindig, hát hogy is fogalmazzak, tehát nem mindig abból áll, hogy elmegyek 8-ra dolgozni, dolgozok délután 6-ig, és aztán hétvégén otthon vagyok a családommal. Tehát, hogy én úgy nőttem fel, hogy édesapámat nem láttam, mert abban az időben az Operett Színházban hétfő kivételével minden este előadása volt, hétvégén dupla. Tehát, hogy Biatorbányon laktunk, ugye egy kis falu Budapest mellett, elment délben, és hazajött éjfélkor. És hogyha akartam vele lenni, akkor mentem vele, ahogy az előbb mondtam. Ennek ellenére fantasztikus családban nőttem fel, tehát hogy nem volt semmilyen fajta probléma. Kevesebbet láttuk. És aztán természetesen, amikor kiderült, hogy nőttem fel, hogy nekem is valamit örököltem, és ráadásul ugye én a nagyapám vonalát örököltem, tehát hogy a tenor lettem én is. Ez hány éves korodban lehetett? Amikor ez kiderült, hogy nekem igen. ezzel foglalkozni kéne? Szóval, hogy egyen mikor volt, és hogy ő vajon figyelte-e édesapád? Nézd, nagyon őszinte vagyok, annak idején kisfaluban nem volt zeneiskola. Az kiderült, hogy nekem abszolút van zenei fogantatás, vagy van zenei érzékem, köszönöm.
De ott nem volt. Én a helyi matematika tanárhoz jártam zongoraórára, ő egész jól zongorázott, és én ott tanultam az alapokat zongorából, természetesen privát. Tehát nem volt az természetes, hogy most én beiratkozom bármelyik zeneiskolába. És nem is zenei általánosban jártam. És nem is zenei általánosban, az sem volt. Tehát, hogy én jártam az iskolába, és az iskolába ott tanultam a dolgaimat, majd bekerültem Budapestre, középiskolai, ott végeztem már, és akkor már úgy nagyon mocorgott bennem, hogy ezzel kéne foglalkozni, akkor megtanultam gitározni, javarészt autodidakta módon, és akkor derültek ki itt a kamaszkorban, hogy nem jelent problémát föllépni több száz ember előtt és egy szággitárral elénekelni dalokat, és hogy nem nagyon remeg a gyomrom, És nem feszélyez, hanem még ráadásul élveztem is. De nem gondoltam én arra, hogy én operaénekes leszek, és nem gondoltam arra, hogy én képzett énekes szeretnék lenni, vagy tanuljak esetleg éneket. Tehát maga az éneklés öröme az elég volt. Elég volt, és ez így volt jó, mert hogy én nekem nagyon spontán, a természetes úton zajlott le a férfiak érési folyamata. Nem avatkozott bele senki. Abban nem nagyon örülök, hogyha 18 éves kora előtt valakit elkezdenek tanítani. Milyen egyetértek? Énekkel, sem lány, sem fiú. Rohan a világunk, és mindenki azt hiszi, hogy lekésik mindenről, semmiről senki nem késik. De nem is énekeltél akkor kórusokba se? De azt végigcsináltam, a kórus, gyerekkórusban, meg iskolakórusban, szólót énekeltem. Persze, pártrendezvényeken, november 7-én énekeltem. De nem voltál akkor túlterhelve ezzel? Egyáltalán nem, és kérdésedre, az eredeti kérdésedre válaszolva, hogy volt-e valami aggodalom a szülőkben? Volt. Azért, mert hogy édesanyám nem szeretett volna nekem egy olyan életet, mint amit ők éltek le. Ő azt mondta, hogy tanulj fiam egy rendes szakmát, és akkor abból az jó lesz. És ez nem is volt kérdés számodra, hogy most hol tanulsz tovább érettségi után? Nézd, kitűnő tanuló voltam, tehát bármelyik iskolába fölvettek. Bárhova. Tehát, hogy nekem nem volt ez probléma. És akkor már volt indítatásod arra a professzionális éneklésre? Nem. Én elkerültem a Budapesti Műszaki Egyetemre, hogy belőlem rendes mérnök legyen, és amikor oda jártam, akkor az Operett Színház abban az időben turnézott Münchenbe. Másfél hónapokra kint volt, el kellett. Nem nyáron ment, hanem sokszor belelógott az egész szeptember-október közeléig, és itthon el kellett kezdeni a szezont. És az úgy kiderült már, hogy nekem van hangom, én tudok énekelni, ott én kis kórusokban mindenhol énekeltem, de mondom képzetlen módon, meg az, hogy gitározok és énekelek és járom az országot és ott... Ez saját haknyaid voltak? Persze, és akkor dalokat írtam. Igen, építőtáborokban dalokat írtam. De akkor mondhatjuk akkor, hogy a könnyű zenéből is te kivetted a részt? Én azt hiszem, igen. Most sőt a mai napig megvan együttesek, van egy ilyen kis együttes formációnk, akikkel együtt zenélünk. Komolyan volt? De ez nagyon jó, és ezt imádjuk, mert ezt nagyon szeretünk ebbe kikapcsolódni. Hát ez óriási. Több mint 100 dalt írtunk, és ezek megvannak, szerintem egyik jobb, mint a másik. De neked ez semmiféle problémát tulajdonképpen nem okozott, nem. Hogy most hogy szólalj meg, mindig a saját hangodon énekeltél. A természetes hangon, tehát nem akart ebbe beavatkozni senki. Én itt akkor még csak beszéljünk egy picit az időben, itt 20 éves vagyok. Tehát elmentem katonának, akkor mindenkit elvittek egy évre katonának, és leszerelés után oda kerültem az egyetemre, jártam az egyetemre, és akkor jött egy lehetőség, és itt jött a fordulópont az én életemben, hogy az Operett Színház, ahogy az előbb elkezdtem, kint játszott, de itthon is kellett, hogy menjen a szezon, és kisegítőket kértek, hogy arra az egy hónapra, másfél hónapra a kórusba. És akkor mondta édesapám, hogy nem akarsz menni egy kis pénzt keresni, ki nem akar egyetemisként pénzt keresni. És akkor bementem, természetesen megfeleltem, és akkor ott énekeltem 2 hónapot a kórusban, még kisebb szóló feladatokat is adtak, egy mondatot, igen. És arra nagyon szerettem, de hát ugye ismertek engem, mert hogy édesapám ott volt,
De azért itt én most már saját jogomon voltam ott. Tehát, hogy nem azért, tehát hogy meg kellett felenni, hogy én Persze, bekerüljek persze, igen. tehát azért ez csak egy profi kórus és profi Igen. színháznak a kórusába. És akkor ennek vége volt ennek a 2 hónapnak, egy nagyon aranyos csapat jött össze, operából jöttek, honvédosok jöttek, honvéd férfi karosok kisegíteni, meg ugye én is ott voltam. Igen. És akkor megünnepeltük azt, hogy milyen jó volt ennek a 2 hónapnak, és milyen klasszul éreztük magunkat, és elmentünk egy óbudai kiskocsmába vacsorázni valamit. És ebben az óbudai kiskocsmában még ott cigány úszta annak idején. Harmadik pohár bor után már kiszúrta a cigány, hogy akkor ez egy énekes társaság. És akkor ott a hajnalban, a csillagos éjszakában én is elkezdtem énekelni a magyar nota repertoárról. Hát és akkor ez úgy jól hangzott. És csak ott már az volt az érdekes, hogy ott ültek már a profi kórus emberek máshonnan. Az operakórusból, honvédokból, és akkor mondták, hogy hát figyelj, nem kéne neked ezzel foglalkozni. És mondtam, hogy de hát most azt mondta az egyik kedves kórust, ez a mondat volt, ez fantasztikus. Ismer egy énektanár, aki szerint az ország egyik legjobb énektanára, kicsit drága, de hosszú távon megéri. Ez a mondat hangzott el, és én meg azt mondtam, hogy hát próbáljuk ki. És akkor oda mentem, ez volt Kaposi Margit, és tényleg az ország egyik legjobb énektanára, a Zeneakadémia tanára volt, Igen. hosszú éveken keresztül, most is él, hála jó Istennek. Sőt, előadásokra járkál. Abszolút, 90 év felett van, és aktívan tanít mai napig, és több generációt adott, több operaénekes generációt ennek az országnak. Hát ahogy szoktuk mondani, mi ezt a szakmában, érintetlenül kerültem hozzá, nem voltam más tanárnál, és ez nekem nagyon nagy szerencse. És ő bele elkezdtünk egy munkát, és akkor érintett meg a énektanulás, itt voltam 20 éves, 21 éves. Tehát azért mondtam, hogy merni kell váltani, és mindenkinek azt mondom, hogy merni kell, és én ezt végigcsináltam. És az más kérdés, hogy az egyetemet is befejeztem. Befejeztem. De persze. És De nem dolgoztam egy percet sem a sem. Visszakérdeznék, hogy melyik volt az erősebb impulzus, amikor a színpadon énekeltél itt a kórusban, de akár kis szerepeket, egy mondatot, vagy énekeltél mások előtt egyszer gitárral, vagy találkoztál egy olyan tanáregyéniséggel, aki be tudott ennek a profi szintjébe vonzani. Mit érzel, hogy melyik a fontosabb? Melyik volt a fontosabb neked? A tanár az nagyon meghatározó. Hazudnék, ha azt mondanám, hogy nem esett jól ezeken a helyeken a siker, de a tapsnak annak mindenki örül. Nagyon érdekes, még volt egy mondat, hogy ugye én amikor oda kerültem a tanárnőhöz, és ott, de hát azt kell elképzelni, hogy akkor én ott oda mentem, én nem voltam képzett énekes, tehát ott énekelj valamit, és akkor én elénekeltem népdalt. 2-3, tehát hogy még nem is Kodály feldolgozással, tehát hogy semmi. Úgy az egyszerűen, ahogy ezt úgy. És hogy abból egy énektanár, akinek tényleg van füle a szakmához, eldönti, hogy most akkor igen, kezdjünk bele, mert én feltettem azt a kérdést, talán annyira voltam már tudatos a saját pályámmal kapcsolatban, hogy tanárnő, ez engem nagyon érdekel. De hogy van olyan kaliberű a hangom, hogy akkor ebből egy szólista pálya is eljön, vagy az én hangom csak annyira jó, hogy bejövök és azt mondom, hogy megjött Márki úr, vagy tálalva van. Mert akkor én nem jönnék erre a pályára, hanem mennék a másik vonalra, mert hogy abban is sikeres voltam. Tehát, hogy az más kérdés, hogy nagyon belül engem ez nagyon érdekel. Az egy felelős döntés azt mondani 21 évesen, 21-22 éves gyereknek, fiatalnak, főleg fiúnak, hogy kezdjünk bele. Az érdekes, hogy kihangsúlyozott, hogy fiúnak, és ez engem nagyon érdekel, hogy ez a főleg fiúnak, ez amiatt gondolod, hogy ugye ez egy egzisztenciális nyomás a férfiakon, hogy neki önmagát és egy családot is majd ebből el kell tartani? Én abszolút így van. És most ezt is mondom, hogyha csatolhatok a mai korra,
akkor ezt most egy picit belelátok a mostani képzésben, énekes képzésben, opera énekes képzésben, döbbenetes módon megfogyatkozott fiú énekesek száma, de még a jelentkezők száma is. Hogy mi ennek az oka, azt nem tudom, lehet mindent kitalálni. Lehet kitalálni azt, hogy akkor a technikai forradalommal mindenki ül inkább a gép mellett. Lehet kitalálni azt, hogy sokkal divatosabbak a jól kereső közgazdász, mérnöki vagy akármilyen pályák. Én is fel tudtam adni, és azt mondtam, hogy ott vagyok. Azt látom, hogy nem nagyon érkeznek olyan fiatalok. Olyanok jönnek, akik már egészen tizenéves koruktól elhatározták, hogy ők énekesek lesznek. Csak nem volt, aki elmondja nekik, hogy nem biztos, hogy belőled lesz énekes. Hogy az én énektanárom nem csak nekem azt mondta, hogy gyere, kezdjük el, de ugyanennyi embernek azt mondta, hogy keresd meg másik pályát. Tehát azt is elmondta, aki oda került hozzá, ő mindig mindenkinek őszintén elmondja, és ezt vallom én is, hogy nem érdemes. Most váltson, mert keserű ember lesz. Mert nem lesz magából szólista. Nem az a hang. És aztán lehet, hogy lesz belőle valamilyen módon szólista, de akkor eltölt egy-két évet a pályán, és aztán keserű lesz. Vagy ha sikerül neki, akkor egy profi kórusban elhelyezkedik. De ezek nagyon nagy kihívások nekünk most már ebben a generációban, hogy azt mondani, hogy ezt mi továbbadjuk, ezt a szemléletet. Amikor Margit meghallgatott, és egyfajta prognózist vártál tőle, Igen. ő specifikusan az operára akartál rá kérdezni, vagy ebbe akkor még az operett, a magyar nóta, vagy bármi benne volt? Minden benne volt. Van egy mondat, amit ő mondott, és ezt a mondatot ezt én is abszolút maximálisan vallom. Teljesen mindegy, hogy operett vagy opera. Mindegyiket ugyanazzal a hanggal kell énekelni, és nagyon jól. Azt, hogy milyen stílusban, az egy másik történet. Erre vannak korepetitorok, erre vannak megfelelő szakemberek, akik egy adott pályára ráállítják az embert. Átjárás is van a két ház között, még hogyha nagyon nehéz is. Lám én is eltöltöttem az Operett Színházban pár évet, és amikor átkerültem az operaházba, akkor a nevemet nem tudták, hanem azt mondták, hogy az operettből, aki jött, az a fiú. Aztán eltelt egy év, másfél év, akkor megtanulták a nevemet, és akkor már nem volt fontos, hogy honnan jövök. Most, hogyha valaki musical énekesnek megy, nincs olyan, hogy számomra nincs olyan, hogy musical énekes képzés. Számomra van egy hangképzés, ahol tanuljon meg jól énekelni, és hogyha te most egy musical vonalon szeretnél elhelyezkedni, akkor azokat a stílusjegyeket, amik kell a musical énekléshez, azt tanuld meg, és akkor hosszú távon tudsz végigcsinálni egy pályát. Nem egy évig, vagy 2 amíg a hangszalagod bírja. Mert aztán utána tönkre megy a hangszalagod, és ott leszel egy boldogtalan ember, és akkor már kapkodhatsz. Úgyhogy nagyon nagy felelősség ez. De azért ne feledkezzünk el arról, hogy az igazán nagy művészek, ott nem jelentett problémát az átjárás. Ha hallgatjuk a Dankó rádiót, és ott hallgatjuk a magyar nóta énekeseket, akkor egész egyszerűen reveláció, amikor opera énekesek éneklik a magyar nótát. Hosszú lesz a lányból a bimbóból rózsa, sok-sok édes perdből, sok-sok boldog óra. Órákból a napok, napokból az fekete fürtökből lassan hófehérre, lassan hófehérre. Szilveszteri műsorok nem múltak el úgy évben, hogy akkor ne operett énekesek magyar nótázzanak hajnalba. Igen, végigéneklik az egész repertoárt. Tehát, hogy azért az, ugye nem az van, hogy nem tudnak ők magyar nótát énekelni. Hát milyen zseniális volt, amikor mondjuk
A Meris Gyuri bácsit láttuk egy operett szerepet elénekelni. Ugye Zsupán például. Igen, vagy például. Ugye, tehát az átjárhatóság az működik. Erre mondtam azt, hogy az stílus. Ebben az esetben a musical egy picit lehet, hogy más, de erre is van példa, hogy operaénekes kollégák bizony énekeltek, akár a Macskákban, akár a Jézus Krisztus Szupersztárban, lásd Kajafás, ugye, jól tudom, azt is általában opera. Gregorik. Hát persze. Hogy a rockzenében az a fajta képzetlen hang, amivel énekelnek a rock énekesek, az azt mondom, hogy egyedi. Aha. És ahhoz a stílushoz az nagyon kell. Most mindenki próbálja megújítani az opera műfajt, mindenki próbál, a mostani fiatalság már csak szinte musicalt akar hallgatni, akkor próbálják megújítani az operettet, aztán mindenki rájön, hogy akkor lehet, hogy ezt nem is kellene megújítani, hanem úgy kellene hagyni, ahogy van. Keressük. Mi most ilyen útkeresőben vagyunk. Azt és látom. akkor mi most, mint énekesek, és mint tulajdonképpen kezdő pedagógusok is ebben az útkeresésben veszünk részt. Igen, de mint pedagógus, a Színművészeti Főiskola, ha jól tudom, 5 évente, de nem akarok butaságot mondani, indít zenész szakot. Igen. Kicsit sűrűbben, lehet, hogy 4 év, nem tudom. Most éppen jár hozzám 2 csodálatos növendék, aki szeretne oda felvételizni. És egy zenész-színész osztályba az, hogy megszülessenek a következő tompos kártyák, igen, ahhoz kell neki tanulni egy alapképzést. abszolút. Tehát, hogy ők ezt fölmérik, ők azt mondják, hogy olyan szinten muszáj nekik jól énekelni, mert hogy a alapkövetelményévé vált a színházaknál, hogy az vagy a színészek szinte játszanak valamilyen hangszeren, de jól énekeljenek. És nem mindegyik színész tudja ezt már megcsinálni. És aki ott van, az forr előnyben van. Tehát ez a jövőre nézve, ez egy abszolút adóász lesz, hogyha valaki színipályára meg tud énekelni. Én ebben egészen biztos vagyok. Színész osztályokban, zenész-színész osztályokban is vizsgaelőadásnak előfordult, hogy operát játszottak. Varázsfővolát Így van, játszottak. így van. Igaz? Mert hogy olyan kaliberű csapat jött össze. Igen. És ha jól tudom, akkor talán onnan valaki át is jött. Igen, át is jött. Az igen, opera vonalára. igen. És hogy az a fajta követelmény, amit most az operaénekesektől már a nyugati világban követelnek, az színészi játékban, az bizony ugyanaz, mint amit lassan, ugyanolyan szinten kell az énekes színészeknek, és bizony régen elképzelhetetlen volt az, hogy egy operaénekes annyira megmozgassák a színpadon, mint amennyire most kell, nem feltétlenül nálunk, de hogy nyugaton ez így van, tapasztalva ezt, az abszolút más világ. Más világ. Szinte ugyanazt kell csinálni, mint a színészek. Közben énekelünk is. Tehát elvárják, alapkövetelménnyé vált. Ez annak köszönhető, szerintem elsősorban, hogy a fiatalok ugye nézik a mozit, nézik a filmeket, és azt az élményt akarják kapni a színházban is. Intenzitásban. Így van. Nem elégszenek meg azzal, hogy áll ott egy énekes és énekel, és csak most akkor ott vagyok, és most 20 percig énekelek. Nem, ő látni akar. Ide-oda megyek, oda megy, akciókat szeretne. És hogyha még mellette tud énekelni, ő neki természetes, és nekünk is természetessé kell, hogy várjon, illetve a következő generációnak, hogy ez így legyen. Nagyon összetetté fog válni szerintem ez a pálya.